Akkor tisztelettel és szeretettel köszöntjük a kedves gyerekeket. Ma a Szigligeti Vitézek meséje látható itt, ami hát itt a Szigligeti várban. Először kezdjük ennek a kornak az öltözékével, amiről tudni kell, hogy ilyen kényelmes volt. Volt egységes viselet. Nem volt egységes egyenruha, mert volt egy pap, Máté atya, meg volt, aki félmeztelen volt, mint a Konet. Aztán a lábukon csizmát viseltek, ez volt egységes. És ez védett a vágásoktól, meg a ütések orvosan. Aztán volt az alsó ruházat, a bőgatja, az volt. Ez kényelmes volt, mert bő volt. És felső ruházat a kaftán volt, ami Sanyi nincsen, csak itt azon fekszik. De itt van a zöld diászom a kaftán is. Ez jó volt, mert le lehetett így heveredni rá a fűbe, amikor leterítették. Aztán ezzel hordták a fegyverövet a vitézek, így a nyakukba vagy a hátukban, amin egyrészt ugye a fegyvereket hordták, meg a tarsolyt, meg a levágott török fejeket, amit most nincs, meg a tegeszt. Aztán a papoknak volt ilyen ez a stóla, ami eltakarta így a sörhasukat. Aztán meg volt náluk vámpírölő keresztül. Aztán a fejükön a vitézek süveget hordtak. Amiknek nem volt kertas, nem? De meleg volt, úgyhogy nem mindegyik hordott. Aztán van amelyik itt meg, ő lónak képzeli magát, mert füstöke van mind a lovaknak. Kilogni is tud. Akkor mi jön most? Ja, fegyverek. Az első fegyver az a pusztai merevszarvú indián íj helyett a reflexi, ami jó volt, mert helyetek már fel. De bemegyünk az árnyékba, nyugodjatok meg. Rányújtam a Sanyi csikkébe, ez meg. Ami... Ja, én ülök, mert mesélek. Az azért volt jó, mert dinamikus volt és erős volt, de most jöjjön akkor a sorlövés. Ja. Na. Tehát, mert ugye a mesemódó az mindig széken ül. Most így a milyen világon így sose lesz már 7 óra. Na, tehát így a első az a sorlövés, amikor így egyszerre lövünk. Nem mondta vezész. Ja, vezély szóra! Egyszer! Ha! Na, ja, lő! Most valamelyik legyen a hullám, nem? És akkor jön még egy utolsó. Lő! És akkor most... Ja, várj, ez nem ismerem. Hát nem ahhoz van, az játék. A játékvesszővel akart lőni, de... Akkor köszönjük a tapsot! Köszönjük! Micsoda lelkes közönség! Akkor most jön az, hogy mindenkinek megmutatom a középső ujjamat, mert engem nem kaptak el a csatába. És akkor a rabszolgáim visszadták a vesszőt. És most meg a hullámlövés következik, ami a Balatonról kapta a nevét, meg a Tapolca patakról. Közben hullámozni. Ja, mert közben hullámozni fogunk, mert így ilyen, és akkor ez úgy van, mint a mexikói hullám, hogy unalmukba találtuk ki a vitézek, mert nem volt itt senki, és ezzel szórakoztattuk magunkat meg. Tehát akkor hullámlövés! Köszönjük! Ja, mit csinálsz? Na, fal! Ja, nekem kevesebb volt a messző, mert csak 3 is tudok számolni.
Köszönjük ismét a csodálatos tapsot, köszönjük! Ja, most egy vívás következik. Hol a szabjám? Vívunk egyet, gyere már ide! Hallod? Ami a szabjával fogunk vívni, ami itt látható a kezembe, mert minden karnak és szabjának a hüvelyben van a helye. Úgyhogy... Úgy van mondás, hogy kardot és nem mi a másik, amit bal oldalt fordul. Ja, tudom, a végtelen szerve. Meg a kardot azt bal oldalt fordjuk. Ja. Gyere már ide! Várjál már! Tehát következik a szabja, amivel lehet eddig bökni, meg vágni, meg a lágy részeket így le lehetett vele visszantani. Csak akkor Fogkével vissza lehetett vágni, így. Ja. És lehetett vele szúrni is. Mondtam már? Bökni, azt mondom. Ja, bökni lehetett. Meg Szúrás lehetett vele szúrni is, meg szabni. Azért szabja. És a húzzál kesztyűt, mert elvágom az ujjat. De én kemény vagyok, ne vágd el. Na gyere te! Telepi macska! Add már! Nem érem el! Megint elvetted az én játék, add ide vissza, légy szíves, jó? Na! Mit volt ez? Valami volt. Gyere már! Még el kell vágnom a nyakadat, de... És mit csinálsz? Nem! Én nyertem! És akkor robogunk tovább, mind a lassú vonat, meg ami partot most. Nem? Ja igen, most lovakat fogunk játszani. Mehet, nem? Ja, mehet akkor ez a kantábriai kör. Nem baj. Még nem Bocsi. De csak nagyon tiszta. Na akkor most néptánc közben. Lehet a taps. Köszönjük a tapsot. Várjál. Én tapsolok. Még egyszer a tapsot. Köszönjük szépen! Emberállat. Én tapsolok. Ja, és akkor most megkérem a Mátriát, hogy elkutassa be a keresztet. Hol ez nem sok. Sátlán előtt kereszt. Csat előtt. Belevágták a földbe. Akkor várták a török lovasságát. Melyek érkeztek. Vásártél lovasság. Legyél te? Igen. Jött az ellenfél. Török lovasság. Belelépett, átbucskázott rajta. És akkor már könnyű fréra. Állat! És ártalmatlanná tett. Ja, Ne haludjál! elrúgtam. Ez a következő. Ja, ezt akkor bemutatták a vitézek. És akkor most a fekvő facéltáblába beledobnak egyet, hogy mutassák milyen a hajítás. Jó? Föláll is. Ez egy ilyen kis nőrablás, mi? Tartsad! Úristen! Itt vagyok te! Eztek raboltam egy csajt! Ezzel mit csinálj? Gyere már! Homlokelisztelés. Na, kelemész! Ja, nem ez a fegyver van? De az is jó. Aztán... Találtam egy cigit! És szoktunk korongolni, és korongokra is szoktunk így dobálni, mert ez ilyen vicces.
szépen Elérkeztünk a bemutató megkérdezni, mit szívtak. részéhez, Tudom, hogy nem alapját milyen hülyék. elköszönéshez. Gyere, Sanyi, elkezd köszönni. Nem voltam egy nő. Várjál, mondok valamit. Kérj bocsánatot az asszonytól. Rá fogod lépni. Ő Bobby. Bobbynak hívjuk. Köszönjük. Na, akkor én mondom. Fent bemutató véget ért. Menjetek békével. Ámen. Isten hozott ördög viszont. Adományokat elfogadunk pénzben és természetben és ételt is. Mert éhesek vagyunk. És fent vagyunk a Facebookon is Szigligeti huszárok, vagy Szigligeti vitézek néven. Vége van már? Vége van. Jó van.